Majtó. Kijátszik belőle a szép muzsikát. Ki látszik? Mit? Ki látszik belőle? Mit ma? Mit ma? Most jön a lényeg, gyerekek. Rosszabb? De jó a telefonod, rohadjak meg, nekem is ilyen van. Bebizonyítsam. Ide nézz! Munkod! Azt hittem rugós bicska van. Nézd bele! Tükör! Látod? Mit látsz benne? Mit látsz benne? Tükörkép! Mit látsz benne? Mit látsz benne? Tükörkép! Mit látsz benne? Ennyi majmot egy helyen! Poén volt, nem ám szokon veszíteni. Mi van, barátom? Le vagy sunnyadolva. Bekocsmajtó. Kijátszik belőle a szép muzsika szó. Tizeból, 17-esé barna lány, az anyát hagy, mulatom ki magam igazán. Ja, te még vezetsz, mami? Te még tök jószan vagy. Hú, én meg tök részeg. Mit mond? Bódult az elmém már nekem, tied még én tiszta. Világosítsál föl, mert én most nem fogom föl az élet dolgait. Hogy lesz a gyerek, mondd el nekem? Mert kurvára nem a gólya hozzá. Hagy a faszom a bőr egy 5 kilós gyereket a gólya. Biztos lezuhan, rohadjam. Mit mond? Mit mond? Mit mond? Elvisz a gyors vonat engem is. Gyors vonat sebes vonat valahol megáll, ha megáll, jön de fáj. Ugye milyen kemény vagy? Kemény. Azt mondtad, azt nem azt mondtad. Kemény vagyok, mint a fos. Azt hogy lehet kemény? Sehogy. Igen, meg ne szólalnál. Az nem a fos. Ó, jó, nem kiecseteled, hogy milyen a fosod. Erről van egy viccem, tudod? Megy kétszer az utcán. Beszélgetik, te ki kéne rabolni egy bankot. Jön a fos. Te srácok, beállhatok. Ezt mondják a szar, mondja az két szar neki. Háj, de csak kemény fiúk jön. Na, leesett vagy nem? Kinek van bagó, tized van? Nekem leesett, jó biccó. LOL! Látod a pappos TikTokot, a világot? Mindjárt jövök, Réka, ne haragudjál, Elvisz a gyors vonat engem. Köszönöm szépen. Gyors vonat, szeres vonat, valahol. Köszönöm szépen. Milyen lassan menne. Igen. Menj, Jó hallottam, ti meg valodába álltatok.